Igen. Mégis vagyunk. Hát én már nagyon régen repültem ebben a játékban, úgyhogy Én is. nem tudom, Levi, mit fog szólni, hogyha lezuhanunk. Hát akkor előveszem az erkelynyt. Nem. De valahogyan így is halljon mindenki. Itt hogy kell lerakni a cuccost? Mindegy. Nem tudom. De Levi, siess! Mindjárt gyorsan megyek még. Fenébe leültem. Oh. De Megyek helikopterrel hozzád. tudod, milyen messze vagy? Tudom. Oké. Siess. Azt hiszem. Megjöttél. Kettesben vagy ott. Nincs rún. Nincs. Az kirepülte azt ki. Nincs. Is you're running. It's about the shows. Ég a keze. Megyek, Matyi. Futok, egy kicsit kijöhetsz. A piroshoz gyere. Túl kicsi jöttem. Hát igen, emberek túlmentem. Elkaplak. Ne. Oh my god. Meléd akarok lenni. Nem tudsz. Gyere. Kicsit szűkösen vagyunk. Oké, nem lóg ki a lábunk. Nekem alig jön belőle ki a füst. Nekem tök jó kimegy a füst. Matyi, föl! Már nyugi, fönt vagyunk a levegőben. Itt van a lábam. Oké, és megpróbálok csinálni egy dupla szaltót. Hanem... Miért vagyok én ilyen nehéz? Hát nem igaz, emberek. Oké, és akkor megkísérlek egy leszállást! Matyi! Igen, emberek, meghaltunk. Vágok addig egyet. Itt is vagyok, és borszányra, ha kinéznek, vagy nem, jobb szányra kinéznek, ott vagyok én, ha borszányra kinéznek, akkor ott van Matyi. És zuhanunk. Nyugi gép! Annyira megszoktam már a GTA-ban a vezetés, hogy ez nem igaz. Emberek. Oh no! Mami! Oh my god! Emberek. Kizuhantam a világból! Én meg Mary Poppins mondára megyek. Levi! Hát nagyon messze vagyok. Mary Poppins. Várj meg. Stabil FPS-em van. Nem várok. Nagyon gyorsan lemegy a hold. Ott jön ki, és ott megy. Van egy repülőgép. És olyan, mintha most jön neki a hangárba. Ki is jött már a hangárba. De az a Matyi, mert ő a második hangár. Tüm. Megyek, Matyi, ha nem csapsz el a levegőben. Mit folynak a repülőgébe? Megdöglök. Egy perc van még. Jézusom. Ma milyen arról?
Az a sárga pöccük olyan, mint a Matyi. Ne hagyj itt! Nem foglak. Ó, ne! Off. Lestoppoltam. Tele van a szüzemány. Mati, gyerünk. Fenekem. Jaj, otthon hagytam a személyisem! Mati! Jó, no. Jó, én elmegyek nélküled. Ne! Tűrű. Jó, nem. Na, itt vagyok. Azt vágod, hogy ez szerintem egy személyes. Na, menjünk. Tűrű. Föl. Jó, én sem repülök felett. Emberek! Csak mutattam, hogy tudsz vezetni. Ember már előtte meghal. Azt a... Matyi, várj meg ott a hangárodnak. Jaj, akkor szóltál volna el. Ó, de durva emberek. Mindegy, most már nem bírok megállni. Gyerünk. Ne gyorsíts! Vagy ne gyorsíts! Ne lassíts! Becsapódásról a hangárba. Ne az enyémbe. Amúgy nem. Fölöttes tudok elrakni. Kihoztam a Láttam. vízból. Bravo, Mati. De miért nem lehet ezt irányítani? Hallod? Matyi. Nem tudom, nem. Nem, mint hogyha én rontottam volna el az irányítást. What? Semmi. De miért nem lehet arra menni, amikor... Valami szar van itt. De... Akkor legalább... Nem, Mami, ne! De ne arra forog mindig. Jó, mondom, tartok felé, de aztán már nem vagy ott. Nem is jó. Ott látlak, Matyi. Oh, fuck! Fuck! Ó, de szépen repülsz ott. Matyi, nyomj egy restet. Levi, ezt vigyúzd! Oh! Ott vagyok fönt a levegőben! Tényleg. Ono! Ezt láttad volna! Várlak, már itt vagyok. Nem áll, az uncsi. De most kellett volna megnézni, most tudtam volna csak becsapódni a hangárodba. Holy shit! Jó.